De a kutatási eredmények a gyógyszergyártók tulajdonában vannak, és ha szerintük elegendő bizonyíték gyűlt össze ahhoz, hogy meggyőzzék az ellenőröket a szer biztonságosságáról és hatékonyságáról, benyújtják a harmadik fázis eredményeit engedélyezésre. Az FDA csak 2 klinikai teszt beadását követeli meg, így a cégek annyi tanulmányt végezhetnek, amennyi csak szükséges, hogy megtalálják azt a 2-t, amelyek a legesélyesebbek a jóváhagyásra. You only need 2 positive trials against placebo, and it doesn't matter if you did 1,000, as long as you get 2. And it's amazing, sometimes they actually don't. They might pool data from another couple clinical trials in order to get that approved. They don't need to report all their data. They don't need to report all the trials that they do. They only need to report the ones that they want. They can handpick whichever one they want, and then submit just those couple to the FDA. Paul Lieber pszichiáter, az FDA neurofarmakológiai szerek részlegének igazgatója ezt kifogásolta. A szponzor a végtelenségig végezhet teszteket, amíg puszta szerencsével meg nem találja azt a 2-t, amely statisztikailag elég jó ahhoz, hogy bemutassa őket, és azt mondja, eleget tett a követelményeknek. The New England Journal published a study about a year ago showing that many clinical trials that had been conducted and registered with the Food and Drug Administration were never published because they came out showing no significant advantage over placebo. So antidepressants are not as effective as they are being made out to be, and the side effects are not as emphasized as much as they should be. Irving Kirsch pszichológus és kollégái ezt világossá tették 2008-ban, amikor megszerezték az FDA-nak valaha benyújtott összes klinikai teszt eredményét 4 új generációs antidepresszánsról, a nyilvánosságra hozottakat és a kiadatlanokat egyaránt. Az eredmények döbbenetesek és egyben szemfelnyitóak is voltak. Kirsch szavaival élve. A jelentések szerint az antidepresszánsok csupán némileg eredményesebbek a placebo kezelésnél, és ha számításba vesszük a kiadatlan teszteredményeket is, az előnyök klinikailag jelentéktelenek. Ezen felül időközben rengeteg más hatásról fedezték fel, hogy összefüggésbe hozhatók az antidepresszánsokkal, ilyen a gyilkosság, az öngyilkosság és a tömeggyilkosság. People really don't realize that from the beginning there's been a question of how marginally efficacious these drugs really are apart from placebo. And yet we have horrific side effects. Combine the two, and where's your risk to benefit ratio? It's down the toilet. A pszichiáterek azonban figyelmen kívül hagyták Kirsch tanulmányát, mivel a tudatmódosító szerek nagy üzletet jelentenek. A klinikai tesztek pedig ennek fontos részét képezik. Vegyük például Martin Kellert, a Brown Egyetem pszichiátriai tanszékének vezetőjét, aki a 329-es Paxil tanulmány főszerzője. Ezen klinikai teszt során gyerekek százain tesztelték a Paxil nevű antidepresszánst, és azt találták, hogy általában jól viselték és hatékony volt, ami tudományos értelemben szenzációs sikert jelent. A tanulmány társszerzői 22 pszichiáter a szakma legbefolyásosabb véleményformálói közül. I mean, that was a lot of people, but they were the who's who of psychiatry, and this was going to be a publication that I think, took them, into the end zone on getting their approval for kids. Az FDA áldásával a Paxil kasszasikerré vált a gyerekek és a serdülőkorúak piacán. 2002-ben $55 millió bevételt hozott. Az igazság csak akkor derült ki, amikor New York főállamügyészsége 2004-ben pert indított az ügyben. A nyers adatok szerint a Paxil nemhogy nem volt hatékonyabb a placebónál, de a Paxilt szedő fiataloknak ráadásul 6-szor nagyobb eséllyel voltak öngyilkossági gondolatai. Még az is kiderült, hogy a tesztben résztvevő 93 gyerek közül 11 komoly mellékhatásokat tapasztalt, 7-et pedig még kórházi kezelésben is kellett részesíteni. Keller saját adminisztrátora szerint viszont a gyerekek közül sokat később kihagytak a tanulmányból, illetve nem együttműködőnek sorolták be őket, hogy ne számítsanak bele az eredményekbe. Noha a cég nem ismerte be a bűnösségét, bíróságon kívül megegyezett egy $2,5 millió kártérítésben, ami kevesebb, mint amennyit a Paxil 7 óra alatt hozott. Polgári peres ügyek százai következtek, de amikor az ügyészek dr. Kellert, a 329-es Paxil tanulmány főszerzőjét eskü alatt kikérdezték, nem ismert be túl sokat. I can't remember exactly what I said. I don't remember anything specific about any of these meetings. If my name wasn't on the top, I wouldn't remember ever having seen it. If I saw them, I don't remember. The answer is,
I don't remember. I don't recall if I was. I don't recall asking him, which isn't to say that I didn't. I want to pick up on the question Mr. Coffin asked you about the 5-fold increase of the Paxil kids experiencing suicidality over the placebo kids. Do you recall those questions? I do. And you said that you weren't particularly aware of that, except for with regard to a manuscript that was sent to you in confidence by GSK. Correct. That actually is not correct, though. I mean, this was an issue that had been presented to you by a number of different reporters that you personally responded to. Is that correct? I don't remember. Hogyan tudhatott dr. Keller ilyen keveset egy olyan tanulmányról, amelynek ő volt a főszerzője, és amelyet ő maga arra használt, hogy neves orvosi szaklapokban és konferenciákon tegye ismerté a gyerekeknek szánt Paxilt? The ultimate publication of Study 329 was ghostwritten by an agency hired by GlaxoSmithKline, and eventually they, after the manuscript was written, they put Martin Keller's name on it as an author. You know, there again, and maybe you can tell me where I can find it in the paper. No, I'm asking you if you were aware. I don't remember the specifics. And then we finally showed him a document from GlaxoSmithKline where GlaxoSmithKline says that the study was entirely flawed. It was a complete failed study, and it certainly didn't show that Paxil was remarkably efficacious for treating children and adolescents in depression. Can you read that into the record, please? Essentially, the study did not really show Paxil was effective in treating adolescent depression, which is not something we want to publicize. We asked him, with that information now, how can you tell us that it would be okay and safe to give a kid Paxil? And he couldn't answer the question. He sat back, he put his head in his hands, and for, the longest 2 minutes sat there silent. A Paxilról készített tanulmány utolsó 2 évében Keller $1 millió zsebelt be a gyógyszergyártól, de ezt egy szóval sem említette a kiadott tanulmányában. When people look at the field of psychiatry and they hear all these reports in the New York Times and Boston Globe, and they see this psychiatrist or this psychologist, took money and didn't disclose it, and they wonder, well, is this causing a biases, in the field? I think that's a legitimate concern of the public because of the fact that it is true. A tudatmódosító szerek tesztjével kapcsolatos ilyen szintű korrupció láttán az emberben felmerül a kérdés: hol vannak azok, akiknek meg kellene védenie bennünket?